Tóth Csaba vagyok, a Volánbusz sofőrje 2016 óta így részállásban. Nekem régen volt saját buszom, tehát kinagyjáratoztam, onnan a nagy utas szeretet. Nem a muszájból vagyok itt, ezt mindig elmondom, és mindig alig várom, hogy péntek legyen és jöhessek, és várom az utasokat. Próbálom felvidítani még a péntek estéjüket is. Nálam olyan járat, nem emlékszem, hogy lett volna, hogy nem leptük meg az utasokat. Én nagyon régóta mikuláskodom, és amikor ide kerültem a Volánhoz, akkor gondoltam, hogy decemberben meglepem itt az utasokat kis szaloncukorral. És nagyon nagy fogadtatása volt, nagyon örültek, mindenki azt kérdezte, hogy ezt miért kaptuk, csak úgy, és volt, aki, nem titok, volt, aki a következő alkalommal úgy szállt fel, hogy megkérdezte, hogy ma is kapunk cukrot. Akkor jött ez a gyümölcscukor ötlet, az utasok is érezték, hogy igen, itt ez kicsit más légkör. Én csak azt tudom mondani, hogy gyertek el velem egy útra, és akkor meglátjátok, hogy semmit különösebbet nem csinálok, csak egyszerűen jól érzem magam. Kedves utasaim, szeretettel köszöntök még egyszer mindenkit, hoztunk egy kis gyümölcscukrot, minél kellemesebb utazást kívánva. Az utasok általában meglepődnek ezen a pozitív gesztuson, de mindenki örül neki, és így mindenki kicsit boldogabban érkezik haza. Remélem, hogy az egész kisugárzásom azt közvetíti az utasaim felé, hogy ha egymást, és idézőjelbe szeretjük, tehát nem ellenségként nézünk egymásra, és nem lenézzük a másikat, hanem közös úton vagyunk, egy buszon vagyunk, egy helyre tartunk. Én azt mondom, hogy amíg így szeretjük egymást, és ez kölcsönös, addig ez lesz nálam.